Még a Fővasút pályán a Pesti Zsoltnak a saját készítésű átviszes sorozatú, egy 8-as méretarányú Fővasúti győzőménye megnézhető. Azt kell tudni, hogy ezeket a járműveket a tulajdonosai, ugye nagyon vasútbarátok, és ez a hobbi, hogy ők készítenek saját kis kettővasúti mozdonyt, ugyanúgy, mint akik vasútban, például, hogy a vasútvezetőket megkötészetnek az öngyárcsarnokban, hiszen itt áll és Sütő Zoltán, akik Kisáborról érkeztek hozzá, és a Csömödényi kisvasút egyenlőzés modell pályáját építették föl. Ők is szinte minden alkalommal itt voltak egyébként kettővasutak találkozónál. Keskenyöközű vasútmodell együttesek, amely teljesen házilagosan egyedileg készül. A Vas-megyei kisvárosok érkeztek. A modellek alapján a Csömödényi kisvasút adta, az első járó modellek vasút, valamint a Közepei elveszőzött vasútjárművek kisítására. Az itt látható bemutatásokban érdekességképpen mutatkozik a lejtőművő fogókat, valamint a felújított M48-as sorozatú mozgalomban. Modelljék bemutatóján 7 vonat közlekedik, ebből bemutatkozik. Szintén az órai vonatokat mutatkozik meg, a Simonától 6 tagjainak, akik 18 évek folyamán Magyarországon osztrákok, kaptak egyes 32-es évfolyamú modul fenntartóra, ezek sérülés és utána kártyúk gyári mozdonyok, de valamelyik elektromos üzemlőjének való győzőjének a pillanatra. A közös eseményen a mozdonyok legtöbbé egyéni lehetőségek és kiegészítő felhasználásával. Más gyártók modellei is látható, a modellezőknél a gőzték és a vasút szeretetén túl a német nyelvű, Ausztriából szereteteket Simonvászpontból kötő össze, évenként többször vesznek részt különböző rendezvényeken, kiállításokon, közös Ausztriában. Szintén az